Én tisztelettel köszöntök mindenkit, kedves képviselőasszonyok, tisztelt képviselőurak. Elsősorban is boldog új esztendőt kívánok mindenkinek az idénre. Január első napjaiban mindig van egy kötelezettségünk, el kell fogadjunk egy olyan határozatot, ami határidőhöz kötött, és ezért volt ez a rendkívüli gyűlés összehívása. Konstatáljuk, hogy Pászirányi Zoltán ülésvezető nincsen itt, akit megválasztottunk 3 hónapra, ezért kérem tisztelettel, hogy erre az ülésre javasoljanak egy ülésvezető elnököt. Van-e javaslat valakinek? A polgármester úr elvállalja? Köszönöm szépen, akkor kérem szavazzunk róla. Kiért egyet, hogy Szakás László alpolgármester legyen ennek a gyűlésnek az ülésvezető elnöke? Ki van mellette? Egyöntetűen tartózkodás és ellenszavazat nincs. Elnök úr, kérem foglaljon helyet. Jó napot kívánok! Üdvözlök mindenkit a 2025-ös év, első tanácsülésén. Boldog új évet kívánok mindenkinek. És akkor megkérem a polgármester urat, hogy mivel jegyzőkönyv nem volt kiküldve, akkor mutassa be a napirendi pontokat. Hölgyeim és uraim, egyetlen pontból áll a mai napirendünk, és pedig a tavalyi költségvetési deficit végleges befödése 1.502.735,91 lejjel, olyan összeggel, amely az előző évek forgóalapjából származik. Kérem tisztelettel napirend elfogadását. Hozzászólása valakinek, hogyha van, hogyha nincsen, akkor szavazzunk a napirendi pontról. Az egyes számú komisszió megbeszélte és elfogadása javasol. Egyszerűen a napirendi pontról szavazzunk. Igen, napirendi. Tehát a napirendi pont elfogadása, ki van mellette, hogy várjunk egy másodpercet, már jön Tünde is, és akkor ő is tudjon részt venni a szavazáson. Tehát bemutattuk a napirendi pontot, és ott vagyunk, hogy szavazzunk a napirendi pont elfogadásáról. Ki van mellette, hogy a napirendi pontot elfogadjuk? Igen, köszönöm szépen, polgármester, megkérem szépen, mutassa be a napirendi pontot. És akkor ennek az egyetlen napirendi pontnak a témája az, hogy a tavalyi év költségvetésének a deficitjét, hogy véglegesen befedjük azzal a forgóalapból származó összeggel, amely az előző évekből származott. A régi tanácsosok tudják, hogy ezt minden év elején el kell végezzük. Az újaknak mondom, hogy amikor egy költségvetést eltervezünk, akkor van egy bevételi oldal és van egy kiadási oldal. És a kiadási oldal meghaladhatja a bevételi oldalt, a differenciát az előző évekből megmaradt úgynevezett forgóalapból fedezzük. Viszont, hogy a forgóalapból pontosan mennyit költünk el december 31-ig, azt nem tudjuk hamarabb, mint december 31-e, és ebben a január első napjaiban kell elfogadjuk azt, hogy ezt a költségvetési hiányt milyen arányban födtük le a tavalyi év forgóalapjából. Ehhez az 2 számot kell mondanom, hogy 2024-nek 2.368.360 lej forgóalappal indultunk neki, amiből végül 1.502.735 lej és 91-ban itt használtunk fel a tavalyi költségvetési deficit befödésére. Kérem tisztelettel ezt elfogadni. Köszönöm szépen. Az egyes komisszió. Az egyes számú komisszió megbeszélte és elfogadásra javasolja. Köszönöm. Ha valakinek kérdése a napirendi ponthoz van, vagy hozzászólása, hogyha nincsen, akkor szavazzunk. Ki van mellette, hogy az előterjesztett formában a napirendi pontot elfogadjuk? Egyöntetően. Köszönöm szépen. Köszönöm én is szépen. Mivel ez rendkívüli gyűlés, így különféle napirendi pontra nem kerül sor. Köszönöm a részvételt, kellemes délután, kellemes hétvégét kívánok mindenkinek. Köszönjük a részvételt, a gyűlésben fejezetlen nyilvának.